Kérem szépen, ez lenne a szezonzáró motorozás. És hogy mára mi a program, hát eddig én nem tudom, itt vagyok már jó ideje, de valahogy nem is foglalkoztam, nem is jutott eszembe, hogy Facebookon körbenézzek, hogy milyen csoportok vannak itt kint. Találtam itt egy svájci motorosok, nem, magyar motorosok Svájcban, elnézést, csoportot, és pont most hétvégére szerveztek egy, hát igen, ahogy mondtam, szezonzáró gurulást. Kérdőjelek, ki tudja, hogy most milyen idő lesz, lehet aztán gondol egyet, azt leszakad a hó. Na mindegy, szóval onnan jelentkezem majd, úgyhogy addig is pásztok. Közben már itt vagyok, mentünk is egy darabon, úgyhogy most folytatjuk a kört. Na jó kis összeröffenés lett, jó sokan vagyunk. Úgyhogy becsukom, hogy halljatok. Egy 10 páran összejöttünk a szezonzáró gurira, jó kis mellékutakon. Köszönjük a szervezőnek, és még több ilyet, mert ebből baj nem lehet. Előrébb. Na, megálltak itt csinálni pár fotót. Na hát, megitókáztunk. Mindenki kisi, kakja, minden, ami megvolt, megyünk tovább. A tehenek. Véletlenszerű szelek, ezeket belekap bukomba, vagy csak úgy repül a fejem. Hát szóval, hogy nem beszélek olyan marra sokat, egyrészt nem tudom, hogy miről beszéljek, másrészt meg ide koncentrálok közben. Ez jó ez az út. Kár, hogy ilyen út nincs. Offroad is. Túrás léne. Megint szar. Aztán megérkeztünk a kajádához.
Na szóval, elég szép túrát mentünk ma. Jó volt, köszönjük a szervezőnek még egyszer. Szuperra sikeredett, kajáltunk, ittünk, beszélgettünk, minden ami lehet. Na, elnézést. Most már elindulunk visszafelé szerintem az első találkozó helyre, aztán onnan mindenki megy haza. Úgyhogy, hát meglátjuk milyen idő lesz még jövő héten. Lehet ez volt az évad záró gurulás. Aztán leszakad itt a hó. Na jó, nem, még nem. Még ír egy kis napsütést, 15 fokkal. Reméljük. Kileheli a nyár az utolsó lehelletét még itt jövő hónap, hónap. Még lehessen élvezni egy kicsit a motoron az utat. Már nekem idénre nagyon programom már nincs, de ha így vannak ilyen gurulások, akkor szíves, örömes bármikor. Úgyhogy ha ez lenne az utolsó, akkor viszont látásra idénre. Vagy nem tudom mikor rakom fel ezt a videót. Szóval sziasztok! Bort voltam.